A 7 napjainak meséje. Volt egyszer, hol nem volt, volt egyszer egy kisfiú, Jóskának hívták. Nagyon szerette a vasárnapot. Milyen remekül lehet olyankor játszani, hancúrozni, reggeltől estig. Azt szerette volna ez a kisfiú, hogy mindig csak vasárnap legyen. Elhatározta hát, hogy elmegy abba az országba, ahol a vasárnap él, és megkéri, gyere el. Ezt mondja, gyere el minden nap. Úgy képzelte, hogy a 7 napjai ott laknak valahol az erdőn túl, hiszen onnan látta feljönni a napocskát reggelente, aki mindig magával hozta az új napot is. Elindult hát a nap felé. Mendegélt, és a sűrű nagy erdőbe ért, ám a nap egyszer csak eltűnt a szem elől. Kereste lélekszakadva, de az erdőnek se vége, se hossza nem volt. Szerencséjére egy hangyabóly akadt az útjába, a hangyák éppen házuk ablakait nyitogatták. Kedves hangyák, mondjátok meg nekem, hol lakik a vasárnap? Azt az országot mi nem ismerjük, de menj el a cinegéhez, ő talán ismeri. Cinege mama éppen fészke szélén üldögélt, és altatódal dúdolt a fiókáinak. Szervusz, cinegécske, nem tudod, hol lakik a vasárnap? Nem, válaszolta a cinege, bár egész nap bogarakért, férgekért röpködtem a picinyeimnek, azzal az országgal nem találkoztam, de talán tud róla a mindentudó bölcsbagoly, aki a nagy tölgyfán lakik. Szervusz, mindentudó bölcsbagoly, nem mondanád meg nekem, hol lakik a vasárnap? Hú, az ide nagyon messze van, de csak menj egyenesen, így eljutsz 7 fő országba. 7 fő dolgos és barátságos, ő megmutatja az utat. Hamar-e vagy nagy sokára kicsi Jóska eljutott 7 fő országba, határán egy hatalmas időfa állt. Ahányszor a hét kezdetét vette, lombjairól egy levél lehult. Szervusz, 7 fő! Köszönt illendően. Én vasárnap országot keresem. Messze van az ide, kisfiú, 6 nap járásnyira. Neked szívesen megmutatom az utat, csak segíts előbb a szénát betakarítani. Jóska ráállt a dologra. Válvetve dolgoztak, és estére sok-sok illatos szénabógját felraktak. Dicsérte is 7 fő a derekas munkájáért, és megmutatta neki a Kedd felé vezető utat. Kedd éppen építkezéshez készülődött. Szervusz, Kedd! Nem mutatnád meg az utat a vasárnaphoz? Szívesen megmutatom, csak előbb fel kell építenem az új óvodát. Segíts, hogy hamarabb legyek kész vele. Pompásan ment a munka, és az óvodát felépítették. Kedd aztán elmondta, hogy előbb Szerdaországba kell Jóskának eljutnia. Másnap reggelre oda is ért. Szervusz, Szerda! Mutasd meg, légy szíves, melyik út vezet a vasárnaphoz. Ám Szerdának is halaszthatatlan dolga akadt. Kiszabadult egy kis borjú a karámból, és Szerda sehogyan sem tudta megfogni a haszontalant. Segíts, kisfiú, szólt gondterhelten, aztán majd beszélhetünk. Ketten hamarosan el is csípték a szökevényt. Szerda megdicsérte ügyességért, és így szólt hozzá. A vasárnap még 4 nap járásra van ide, ugorj be csütörtökhöz, ő jobban ismeri oda az utat. Csütörtök ott állt a háza küszöbén, mintha már várta volna. Szervusz, kisfiú, szólította meg. Hallottam, milyen derék emberke vagy, és örömmel segítesz mindenkinek. Segíts már nekem is! Ki kéne gyomlálni a veteményes kertet, s meg kéne öntözni a virágokat. Eleinte nem tetszett Jóskának ez a munka, de aztán rájött, hogy a kertészkedés sem rossz dolog. Csütörtök azt sem tudta, hová legyen az örömtől, hogy ilyen remek segítségre talált. Elmondta,
hogy a vasárnapig már csak 3 napot kell gyalogolnia, s aztán elkísérte a kisfiút az útig. Az út a következő naphoz, péntekhez vezetett. Pénteknél éppen nagy mosás volt. Jóska mindig is szeretett a mosógéppel bánni, így hát meg sem várva a felszólítást, hozzálátott a dologhoz. A munka nagyszerűen ment, péntektől megtudta, hogy vasárnapig 2 napi út van hátra. Előbb szombat következik. Elérkezett kis Jóska a Szombathoz, aki örömmel üdvözölte. Vasárnap egy nagy járóföldre van ide, szólt. Segíts nekem takarítani, így gyorsabban végzünk, s utána együtt útra kelünk. Jóska nyomban munkához látott, térült, fordult, söpört, porolt, törölgetett, s 1-2-re kész lett minden. Szombat azután vizet melegített, s megmosdatta Jóskát alaposan. Csak tisztán, rendesen mehetnek vendégségbe a vasárnaphoz. Vasárnap országban már várták őket. Oly szép volt itt minden, de legszebb a vasárnap ünnepi szép ruhájában. Az asztal a sok finomságtól szinte roskadozott. Vasárnap vendégeket hívott a hétköznapokat, akiket kicsi Jóska már jól ismert. Ők is szórakozni, pihenni vágytak egész heti munkájuk után. Végre együtt volt a vendégsereg. Vasárnap megdicsérte őket, és azt mondta, hogy nála, az ő országában csak annak jó, aki a munkában egész héten kitett magáért. A napok pedig mindezt kiáltották, Jóska segített nekünk, nélküle bizony nehezebben boldogultunk volna. Kicsi Jóskának jól esett a dicséret, táncra perdült a többiekkel, és el is felejtette megkérni a vasárnapot, hogy minden nap jöjjön el, hiszen már megszerette a hétköznapokat is, mind jó barátja lett.